Ez a Pécsi Egyetemisták Tisza-szigetének a szervezésében egy ilyen közösségi program. Az ország sok pontjáról érkeztek szigettagok és önkéntesek. Varga Benedek! Kiváló! Alex várja, hogy Mi volt tegnap? Hát, reggel 5-kor egy autentikus eseményt sikerült megismételniük, bejöttek reggel 5-kor, berúgták az ajtót és be is voltak rúgva. Kérdezte az egyik csávó, hogy te alszol? Mondom, igen, alszok, és akkor így azt se tudtam, hol vagyok körülbelül. Most mennyi az idő? Most? 7 óra környékén, de a srácok azt se tudják szerintem még hol vannak, még a fele csapat szerintem otthon van. Megittük egy kávét, és McDonald's-tál fogunk. Ismételnünk kell, pillanat, ismételnünk kell. Jól csinálod. Itt vagyunk disznóvágáson, Mr. Tiszásokkal. A disznót már levágták, előttünk. 8 óra van. Pálinka már elfogyott. Majdnem. Azért még van egy Pici, de csak neked. Tetszik ez a hely. Szívesen laknék. A megyéből az összes jelölt meg volt hívva. Sajnos ugye ők is kampányolnak jelenleg, úgyhogy szűkös az idejük, de a tegnapi napon Kovács Áron adott egy rövid kerekasztal beszélgetésre lehetőséget, és a mai napon pedig mind a 4 jelölt ezzel párhuzamosan Komlón van a Kolbásztöltő Fesztiválon, úgyhogy ők ott töltenek kolbászt.